Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Nos, lássuk. Mi az, amit most megtudhatunk erről a szeretett személyről? Mi foglalja le a gondolatait, az életét? A középpontban a múlt elemzése, esetleg néhány esetben azt gondolom, hogy nem jut eszembe a szó, szóval, hogy így a múlton visszaidézi a múlt emlékeit is, és akkor azon gondolkodik, úgymond visszasírja azokat a régi dolgokat, amiket annak idején kihagyott. Lehetséges, hogy mindennek köze van egy olyan személyhez, aki számára fontos, akár az édesanyja, akár valaki más, akár egy társ például, egy korábbi társ, vagy a jelenlegi társsal a korábbi életek, vagy életük, és azoknak az eseményei, és olyan, minthogyha annak a nosztalgia eszembe jutott. Szóval ezzel kapcsolatosan nosztalgiázik, ilyen nosztalgikus gondolatai vannak, és tulajdonképpen elképzelhető az is, hogy azt is végig gondolja, hogy hogyan alakultak ebben az időszakban, tehát abban a korábbi időszakban az anyagiak, a pénzügyei, az ő vagyonosodása, illetve néhány esetben talán még az is megfordul a fejében, néhányuknak a fejében, inkább így mondom, hogy pocsékolta el azokat az értékeket, és itt nem csak anyagiakra gondolok most, hanem ami mindenféle érték, amit az élet kínált neki, és hogy hagyta elveszni és elpusztulni az életének a lehetőségeit. Na, lássuk akkor itt az özvegyasszonyt, hogy mit tudhatunk meg erről. Az is lehet, hogy itt ezekkel a gondolatokkal, illetve ezzel a személlyel, akiről beszéltem, hogy vele kapcsolatosan nosztalgiázik, nagyon mély lelki félelmei is vannak, és nem csak félelmei, hanem kötődése. És ez a nagyon mély lelki kötődés akár félelemmel is töltheti el. Tehát félhet magától, ettől a személytől is, de félhet attól is, hogy milyen nagyon mély a hozzávaló kötődése is, és ez is akár problémát is jelenthet neki. Na, nézzük még a szerencsétlenséget, hogy mi az, amit még megtudhatunk. Hát itt azért az is látszik, hogy az is megfordul a fejében, vagy a visszaemlékezések kapcsán eszébe jut, hogy mit jelent a párkapcsolat, illetve mit szeretett volna ő egy párkapcsolattól, és hogy azt mennyire tartalmazta a valódi érzéseit, ha volt neki már korábbi kapcsolata, és mik a valódi érzései, olyan, minthogyha most ezen gondolkodna, hogy megmerje mutatni magának elsősorban, hogy ő merjen valóban érezni, és ennek az energiáját érzem itt, hogy most ő elsősorban magával vett számot.
és nagyon tetszik ez az energia. Nem könnyű, nem annyira kellemes, de ez egy valódi olyan energia, amiben benne van az őszinteség, őszinte akarok lenni magamhoz, de a félelem, amíg a halálra kérnék szépen, igen. Nagyon igen, ez a kommunikáció, tehát, hogy végre magával megbeszéli a dolgokat. Nem gondolom, hogy ezt még mással megosztaná, sokkal inkább azt érzékelem itt, hogy ő egy olyan stádiumban van, olyan időszakát éli, amikor befelé fordul, és a múlt hibáit próbálja elemezgetni, és őszintén teszi mindezt. Sajnálja is, ugyanakkor mégis őszinte magához, és ez hatalmas változás ahhoz képest, ahogyan ezt korábban tette. Lehet, hogy akkor csak mutatott egy állarcot, mutatott egy arcot kifelé is magának is. Mindannyian így vagyunk ezzel egyébként, hogy még magunknak sem merjük megmutatni a saját gondolatainkat, mert nem trendi, mert nem PC, mert mi van, hogyha megtudják, hogy én nekem ilyen renitens gondolataim vannak, és hogy nem jó az, ami másnak jó, és én mást akarok, szóval ezzel szerintem nagyon sokan vannak úgy, sőt inkább mindenki, legfeljebb nem ismeri el, hogy az átlagtól eltérő, vagy átlagos normától, normálisan elfogadottól eltérő gondolataival még saját maga sem mer szembenézni, de hát ezek a dolgok azok, ami miatt aztán cipeljük a traumákat, meg az őseink is cipelték, és lesznek belőle karmikus terhek, feladatok, belső gyermeksérülések. Na és akkor nézzük, hogy ez a szeretett személy hogy gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Hogy gondol a nézőre? Mit gondol vele kapcsolatosan? Így a lapok alapján azt hinnénk, hogy ez nem jó gondolat, de én nem úgy gondolom. Én azt gondolom, hogy elsősorban mint mondtam, magába néz, és saját maga bizonytalanodott el, hogy mi a jó egy ilyen üres életben. Mi a jó egy olyan életben, amikor legfeljebb van némi pénz, mert ugye itt az asztalon azért van némi pénz, meg ház is van, valamilyen, nem annyira rossz, de mégis mi a jó ebben? És ez bizony belül, magában, ugye az előbb is láttuk, hogy ő belső csatát vív, és ilyen módon vívja ezt a csatát, és ez a bizonytalanság. És mindezzel szemben ott van annak a mély érzések, amelyek meg nem juthatnak érvényre, nem tudja kifejezni őket, mert mindig van valaki, vagy valami, ami ennek az útjában áll, vagy megakadályozza. Na nézzük meg az ellenséget, hogy ki itt az akadály, vagy mi itt az akadály. Hát, nagyon-nagyon vágyik arra, hogy ezt a mély érzéseit azt fizikai síkon megvalósítsa, találkozásokat hozzon belőle létre, tényleg mélyen, lelke legmélyéről vágyakozik erre. Viszont ugye, mint mondtam, ez egy ilyen akadály is egyben, de az akadályt itt ez jelenti a gondolatok, hogy abban, hogy állandóan
az érzések átalakulnak gondolatokká, és próbálja a saját szokásrendszerébe, a saját hitvilágába, a saját eddigi komfortzónájába beilleszteni, és nem biztos, hogy oda beleillik. És ez az akadály tulajdonképpen, hogy nem illik bele a komfortzónájába, és hiába van benne a mély vágy, hogy ezt találkozás formájában hozza létre ezt a mély szerelmet, tehát valakivel találkozik. Az ő fejében a gondolatok megállítják ennek a fizikai síkon megjelenését, hiába van benne erős vágy. És ezt nagyon gyakran tapasztalom, hogy vannak sokan, akik hozzám fordulnak, hogy nagyon erős teremtőképesség, hatalmas erejük van, teremtőképességük is van. És egyszerűen a hitrendszereink akadályoznak meg bennünket, hogy jót teremtsünk. Ehelyett a kisítőségünknél fogva azokat a dolgokat teremtjük meg, amit nem szeretnénk, mert arra gondolunk, állandóan azon jár az agyunk, hogy mit nem szeretnénk. Ahelyett, hogy állandóan azon gondolnánk, mint ugye akit ilyen hülyének néznek, hogy mint a lehetetlen álmok beteljesülésére. Tehát, hogy azon képzelegnénk, hogy milyen lesz, vagy milyen az, amikor a másik személy ott van. És ezzel le lehet cserélni a gondolatokat, és akiben nagy teremtőerő van, de akiben kevesebb van, annak is az válik valóra. És ez a lényeg, hogy ez mindennek a kezdete, hogy az válik valóra, amit mi gondolunk, és amihez még az érzéseket is hozzátesszük. Tehát, hogyha ilyen hatalmas vággyal és szeretettel és szinte mély szívfájdalommal éljük át így fejben azt a látomásszerűen azt a pillanatot, amikor a másik személlyel megéljük a boldogságot, és ez lehet egyszerűen csak az, hogy ülünk a kanapén a nappaliban, vagy a konyhában eszünk, vagy sétálunk az utcán, tehát bármi, amitől ezt a mély boldogságot éljük meg, és ha folyamatosan erre koncentrálunk, akkor itt meg lehet változtatni az egész életünket. És tényleg csak ennyi múlik, bármennyire nem hiszik el az emberek. Én tudom, hogy ezt nem hiszik el, de hogy ilyen kevesen múlik a dolog, de megnézzük ezt a kevés pénzt, ha már itt ilyen kevesen múlik, és ő sem elégedett ezzel, ami van. Hát itt ebből azt olvasom ki újra, hogy a sorsot okolja, hogy szerinte a sorsnak a tréfája, a kegyetlen játéka, hogy itt ez az ürességet kell megélnie. Na, még a bosszúságra kérek, hogy mi az, amiért itt veled kapcsolatosan. Ezért bosszankodik, tehát, hogy vagy van neki egy kapcsolata, és vagy te, vagy a veled való kapcsolattal összefüggésben van benne ez a bizonytalanság, amit az előbb is már az előző kérdésnél is kijött, hogy ő próbálja ezt így magában feldolgozni, és harmonizálni, de most pillanatnyilag ezt a zűrzavart érzi, vagy éli meg. Hát jó, akkor megnézzük, hogy mit érez, mert éppen azt akartam mondani, hogy ezek a lapok alapján úgy látom, hogy meglehetősen mély érzésű személyről van itt szó, akiben ott vannak az érzések, legfeljebb nem enged nekik teret. De megnézzük, hogy akkor ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez a néző iránt. Az biztos, hogy azt élné meg, hogy
ennek az érzésnek az elvesztése az számára egy halálos ítélettel élne fel. De az is igaz, hogy időnként viszont vagy a függőségei miatt van benne félelem, hogy hogyan tudná ezt a szerelmet ő megélni, vagy pedig azok a hazugságok, amiket esetleg ő korábban mondott, és azoknak a kiderülése kapcsán van benne olyan félelem, hogy ha kiderül, akkor abból mi lesz. Na nézzük itt a hamisságot. No, itt úgy gondolom, hogy az igazság óráját mutatják ezek a lapok, tehát, hogy itt jó lenne, hogyha ő eljutna magában odáig, hogy itt ezt a hazugságot, vagy a függőséggel kapcsolatos félelmeit, azt mind tegye félre, legyen benne hit. Hite legyen abban, hogy te, mint néző, az új kezdeteket nem fogod elgáncsolni azzal, hogy a fejére olvasod a bűneit, mondjuk, viszont neki kell ehhez egy hatalmas változás. Egyrészt, ha a függőségről van szó, akkor vagy abba hagyni, vagy legalábbis törekedni rá, mert mint az előbb is érdekes mód, akkor nem véletlenül beszéltem erről a változtatásról, tehát hogy nem a rosszra kell gondolni, tehát hogyha neki itt függőségtől való félelem van benne veled kapcsolatosan, hogy mit szólsz hozzá, vagy hogy hogyan viszonyulnál hozzá, akkor itt neki, amit az előbb elmondtam, ez lenne a célszerű, hogy lecserélje ezeket a félelmetes gondolatait arra, hogy te teljesen jól fogsz ehhez hozzáállni, és támogatod őt, és segítesz neki abban a szándékában, hogy ő ezen változtatni akar, jobb irányba akar fordulni, és azokat a félelmeit, ami miatt a függőség kialakult benne, azt te majd támogatod. Tehát, hogy itt milyen érdekes, hogy az előbb pont erről beszéltem, hogy ez a lényeg, és akkor itt akik most én nézitek, ha ilyen majd sort kerül rá, mert lehet, hogy igen, akkor így tudjátok, hogy őnek is mondani, hogy pozitívra fókuszáljunk, arra figyeljünk, te is, ő is, lehet addig gyakorolni, ameddig ennek eljön az ideje, és nézzük még ezt a félelmet. Tehát ne csak a kommunikáció legyen pozitív, hanem, mint ahogy mondtam az előbb, az érzéseiket is. És igen, itt megint azt mutatják, hogy a félelmek azok arról szólnak, hogy a remények nem teljesülnek, hogy a remények azok nem úgy fognak alakulni, amerre vágyik, viszont ez a pozitív hozzáállás kell, hogy de igen, hát én meg tudom csinálni. Tehát ez a hit, és akkor itt bele kell tenni a hitet, anélkül nem megy. Tehát, hogy itt nem csak a szöveg, tehát ez a közbeszédben elterjedt ez az álpozitivitás, amikor ha megkérdezünk valakit, hogy vagy, akkor jól vagyok, minden rendben van, nagy fenét van rendben. De senki nem hajlandó azt mondani, hogy hát az utóbbi időben nem mennek túl jól a dolgok, de igyekszem nem erre fókuszálni, hanem valami jobbat keresek helyette, és azokat meg egyszerűen csak megoldom, és ott megyek tovább. Tehát így valahogy így is lehet, de és akkor így őszinte az ember. És nem hazudik, hogy de rendben van, nem, nincsen rendben. És akkor ilyen a szőnyeg alá söprés módszere minden téren, ez működik az életünkben sajnos. Na nézzük még meg ezt a veszteséget.
Mm. Itt pedig arról azt érzékelem, hogy ő végig gondolja azt is az érzései kapcsán, hogy az ő ígéretét, ha nem tartja be, az egyfajta veszteségként éli meg ő maga is, de ezek az ígéretek most a vágyaival vagy szembe mennek, tehát vagy a vágyait követi, vagy azokat az ígéreteket, amit ugye a legelső kérdésnél látszott, hogy a múlton nosztalgiázik, hogy a múltnak a dolgait hozza fel, és ott tehetett ő olyan mondjuk ígéreteket, mondhatott olyan dolgokat, amit akkor ott helyén valónak érzett, és még csak nem is mondanám hazugságnak, de azóta megváltozott a világ, és nagyon sok esetben történik olyan, főleg ilyen 10-20 éves kapcsolatnál például, hogy teljesen egyértelműen elfejlődnek a párok egymástól. Az előző videóban, az előző napiban volt egy ilyen, hogy ott arra hívtam fel a figyelmet, hogy amikor egy kapcsolatot nézünk, akkor nagyon fontos az, hogy hasonló értékrendünk legyen az alapértékekben, és akkor ne azon legyen a fókusz, hogy most szeretem-e a körtét, vagy az almát, vagy a szőlőt. Ez nem lényeges, mert ezen át lehet lépni, vagy hogy most hogy használom a fürdőt, az sem lényeges, hanem hogy alapvetően, hogy meg tudok-e nyílni a másiknak, tudok-e vele beszélni a dolgaimról, ő meghallgat engem, érdekli egyáltalán. Ezek a lényeges kérdések, és az összes többi az ehhez olyan könnyen illeszthető. Na, ilyenről beszéltem az előző videóban, ez a nem csak férfiaknak szóló videóban, elég sokat. Úgyhogy itt megint ez jön ki ebből is, vagyis hogy itt is azt látom, hogy neki ezen lenne érdemes gondolkodni veled kapcsolatosan, hogy mit választ. Mert itt egyértelműen azt éli meg, hogy az ő döntésével akár veszíthet a vágyaiból, vagy az ígéreteiből, de hogyha az érzéseit meg elhagyja, és nem foglalkozik vele, az meg egy halálos ítélettel ér fel, mint ahogy mondtam. Úgyhogy ő neki ez ilyen nagy dilemma, de ehhez úgy kellene hozzáállnia, hogy tudjon változtatni rajta, és így ti ebben tudtok neki segíteni, hogyha ilyen módon átgondoljátok a kapcsolatotokat ti is, már mondjuk, hogy felkészültök arra, mire ő ide megérkezik ezekkel a dolgokkal. Na, lássuk, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet számítani a kettőtök kapcsolatának alakulásáról. Ez a szeretett személy hogyan fog viszonyulni a nézőhöz a következő néhány napban. Mit fog tenni, vagy mire számíthat. Olyan lehetséges, hogy abba hagyja a nosztalgiázást, és akár erről beszélhet is, vagy mivel ezt így magában lekommunikálja, ezt a nosztalgikus dolgokat, és azoknak a változtatásának a szükségességét, ezért így ennek hatására szűnik meg benne ez a nosztalgikus érzés, és ez azt eredményezheti, hogy ő benne ez az üresség is kezd egy kicsit feloldódni. Tehát amikor úgy megtaláljuk a nyitját valaminek, egy problémának, és megtesszük az első lépést, akkor egy kicsit fellélegzünk, és egy kicsit már jobban érezzük magunkat, nem olyan nyomasztó az egész. Még nem teljesen, még nem értünk célba, de úgy érezzük, hogy minthogyha jó irányba indultunk volna el. Na, ezt jelenti.
most ezt érzem. Na nézzük a halált, hogy ez mit jelent. Milyen változást, őrült nagy változást mutat. Hát lehet, hogy a mozgatórugója ennek az egésznek azok a nagyon erős vágyak, amelyek őt az irányodba küldik, vagy hogy te vonszolod, vagy vonod őt, mint egy varázsló, úgy húzod magadhoz, de ezt ő maga intézi, tehát a benne lévő vágyak azok, amelyek nem hagyják őt békén, és a gondolatok azok fékező erővel hatnak, mert itt látszik, hogy azon is gondolkodik, hogy vajon tényleg ezt akarja a sors, vajon tényleg ez a sorsszerűség a kettőtök életében. Szóval, hogy itt, de mivel nagyon erős a vágy, ugye, mint ahogy az előbb is mondtam, ez a pozitív hozzáállás, és akkor a vágyra való figyelés, hát az meglehetősen pozitív, ezért az képes ilyen őrült nagy változást generálni. Nézzük még a kevés pénzt, hogy mi az, ami még itten módosulhat. Azt gondolom, hogy ez alapján azt mondanám, hogy nem kell félni attól, hogy itt a függőséggel, a hazugsággal, amit mondtam, hogy azzal mi lesz, mert olyan, minthogyha a hitének erősödésével az is megoldódna, eléggé váratlan események kapcsán. Lehet, ahogy mint mondtam, hogy akár te is mondhatod, de lehetséges, hogy például úgy is tudnak segíteni ilyen helyzetekben, hogy mármint a föntiek, az égiek, hogy hát, néhány napos betegséggel elvonót tartanak, mondjuk egy függőségnél, vagy egy betegség, vagy hazugsággal kapcsolatosan is, amikor az ember ilyen nagyon rosszul érzi magát, akkor semmi kedve nincsen ahhoz, hogy ő de amikor tényleg rosszul érzi magát, akkor nem kívánja se az innivalót, se a italt, se a másikat, a drogot, se hazudozni nem akar, akkor egyszerűen csak levegőt szeretne kapni, amikor annyira rosszul érzi magát. Szóval ilyet azért tudnak a föntiek csinálni, úgyhogy nem annyira javaslom, hogy ezt megvárjuk, de amikor valaki annyira ellenkezés is, mint ahogy az előbb is láttuk, hogy ő benne nagy a félelem, hogy ezt hogyan fogod te lereagálni, hogyan fogsz ehhez te hozzáállni. Egyeseknél előfordulhat az is, hogy ez ilyen szintig elmegy, annak ellenére, hogy lesznek segítő momentumok, segítő események, hogy ő tudjon hozzád közeledni, és meg tudja magában ezt a bizonytalanságot változtatni, és ezzel az önbizalommal egy kicsit feltuningolva érkezzen hozzád. Azt köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót is, és emlékeztetlek rá benneteket, hogy már csak vasárnapig, vagyis hogy vasárnapig még van ez a Black Friday és áll a 50-es lehetőség, hogy a egyéni konzultációt kérjetek, karmaoldást hozzám, de lehet több alkalmas bérletet is, tehát 3-5 alkalmas bérletet is, amikor újra és újra átbeszéljük azt, hogy mit lehet a belső gyermekkurzustól kezdve a sorskönyv újraírást. Keveset beszéltem a sorskönyv újraírásról, de az arról szól az a kurzus, és így félárason nagyon-nagyon kedvező, hogy azt 4 hónapig dolgozunk együtt, amikor is
átbeszéljük mindazt a gyermekkori sérülést, ami miatt meg van akadva az élet, és közben ti rájöttök, vagy akivel dolgozom, mindig rájön arra, hogy ő neki milyen valójában milyen problémái vannak, ami megakasztja az ő dolgait, és amire egyedül nem jön rá. Úgyhogy ez a sorskönyv újraírás, ez azt jelenti, hogy életünk első 7 évében a sorskönyvünket megírjuk, mint egy gyermeki ésszel, és utána ez alapján éljük az életünket azokkal a sérülésekkel, amit ott addig megszereztünk a környezetünktől, és nem csak a szülőktől, hanem az óvodában, az iskolában, a szomszédnénitől, a nagyitól, a nagynénitől, szóval bárkitől, és ezt van módunk átírni, ezt van módunk megmódosítani. Az ikerlángoknál is ez alap, mert hogy ez a belső gyermek sérülés, az a hozott karmikus terheink vannak abba bekódolva mindenkinek, és elsődleges célunk ebben az életben az, hogy ezeket a karmikus terheket a lehető legtöbbet rendezzük és nullázzuk le, és nem oldódik meg magától, és nem szűnik meg az idővel. Ezt akárki mondja, ez csak az ego kívánságát közli, ezért keményen dolgozni kell, és ezt most lehetőség van féláron velem megcsinálni. Úgyhogy ha erre kedvet kaptok, akkor hajrá, még van rá lehetőség. Köszönöm a kommenteket és a lájkokat, meg egyéb interakciókat, a feliratkozásokat is, azért is hálás vagyok. És amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!